Good. So welcome everybody. Üdv mindenkinek, And thank you for being here. és köszönjük, hogy itt vagytok. Not only here, but on the planet. Nem csak itt, hanem ugye a bolygón itt. I'm just in Rome for the maestro class. Was the 4th day today. Éppen Rómában vagyok, a Maestro kurzuson, ahol éppen most lett vége a 4. napnak. And Maya is there too. She's just jumping on. És Maja is itt van Rómában, ő most csatlakozik a vonalhoz, úgy látjuk. So feel completely free to tap in that yummy energy. Úgyhogy nyugodtan csak lépjetek be, ha szeretnétek ebbe a fincsi energiába. Where a different thing is really possible. Ahol valami más ténylegesen lehetséges. So if you want to ask questions, please put them in the chat. Ha kérdezni szeretnétek, akkor bátran írjátok be a chatbe. If I talk too much too, please. Ha túl sokat beszélek, akkor is nyugodtan írogassatok. But like what is available with bodies after these 4 days yet in Rome is like for me so different. És hogy itt most így ez a pár nap alatt itt a Rómában egyre jobban látom, hogy mennyi minden más lehetséges még a testekkel. So everything that doesn't allow for all of us to tap into that. Mindent, ami nem engedi mindannyiunknak, hogy ebbe így belenyúljunk, vagy belelépjünk. Am I really gonna ask this? Like everything you've made real about you and your body. Most ezt tényleg megkérdezem? Tehát mindent, amit valósá tettél magaddal és a testeddel kapcsolatban. Shall we destroy it and create that? Elpusztítsuk, és nem teremtetté, tegyük. Right, Ranger Vapak Palanachas. Wow, how many things have you made real about your body that was just an interesting point of view? Hány olyan dolog van, amit valósá tettél a testeddel kapcsolatban, ami nem volt több egy érdekes nézőpontnál? And how much have you been that space of change? És mennyire vagy már azóta is ennek a változásnak a térőrje? That is actually creating what is magnetizing about you. Ami létrehozza azt, ami olyan vonzó, tehát ilyen magnetikus benned. But what's made wrong? Ám de ezt rosszá tették. Maybe because it was too much. Tehát, hogy mert túl sok volt. People just couldn't receive it. Az emberek egyszerűen nem tudták befogadni. And you just kind of stopped being that. És ezt egyszerűen abba hagytad, hogy eként létezz. And what if that wasn't wrong? És mi van, hogyha ez sem rossz? What if you could just tap into the different possibilities? Mi van, ha csak egyszerűen belelépsz a más lehetőségekbe? And there's one clearing that we have been running over and over and over again in this 4 days. És van egy tisztítás, amit most itt 4 napja folyamatosan újra és újra és újra. Újra és újra. What is possible, and you can just fill in there with your body. What is possible with your body that you think is impossible, that if you would allow possibilities into your world, would change all reality? Mi az, ami lehetséges a testeddel, amit Shall I break it up? So, yeah. What is possible with your body? Mi az, ami lehetséges a testeddel? That you think is impossible. Amiről azt gondolod, hogy lehetetlen. That if you would allow possibilities to come into your world. Amiről, hogyha megengednéd a lehetőségnek, hogy bejöjjenek a világodba, would change all reality. Az egész valóságot, vagy minden valóságot megváltoztatnak. Right, Runger Bapakval, Nine Shirts, Boys and Beyonds. And there's like so many, like how many of you have decided some things are impossible with your body? Hányan vagytok, akik eldöntöttétek, hogy vannak bizonyos dolgok, amik lehetetlenek a testetekkel kapcsolatban? Or you have the right clearing, Maya? Wait, I'm just going to open my chat. I'm just going to... Yes. Or you have to... What is that? I just typed it as much as I could
quickly. Yay! Thank you. So, like, what have you decided is not possible with your body? Tehát mi az, amiről eldöntötted, hogy nem lehetséges a testeddel? And how much of that is based on something you know or you knew? És ebből mennyi van, ami olyan dolgokon alapul, amit tudsz, vagy tudtál legalábbis, but you couldn't find it anywhere? csak egyszerűen nem találtad meg sehol. Right, wrong, about the photo nature, boys and beyonds. Maya is always faster. Maja mindig gyorsabb. No, I'm just joking. So what have you guys decided Tehát ti miről about your bodies? mivel kapcsolatban döntöttétek el ezt a... Hát ezt így nem lesz jól magyarul a mondat. And I didn't even at all present me, so... Sorry, I didn't at all present me. I'm very bad in beginning calls. Be sem mutatkoztam, hát én nagyon-nagyon rossz vagyok az ilyen hívások elkezdésében. So my name is Yasudara. Yasudarának hívnak. And I'm here with Mr. Yula and Yula Jr. and Maya. Úgyhogy itt vagyok Mr. Gyulával, Gyula Juniorral és Mayával. Because we are creating the body class, a 3-day body class. Mert lesz egy 3 napos testkurzusunk. So if you wondered why we're talking about bodies, like I'm a 3-day body facilitator. Hogyha azon tűrődtetek, hogy miért is beszélünk itt a testekről, egy 3 napos testkurzus facilitátor vagyok. Yeah. So what have you decided about your body? And you can write things in the chat. Tehát mi az, amiről eldöntötted a testeddel kapcsolatban, hogy lehetetlen lényegében? Vagy mi What az, have you been... a testeddel kapcsolatban most csak egy... Na mindegy. Igen. Sorry. I think there is something written. I don't know what that is. Just the clearings. Just the clearing. Like, yeah, Maya wrote the clearing and then added something or something similar, and then Marta is just repeating or something similar. And okay, cool. Okay, cool. Yeah. So what are you looking for? Tehát mi az, amit keresel with your body? a testeddel? That you be. Ami te vagy. That you are an opening to for other bodies. Ami te egy ilyen nyitás vagy a más testek számára is. And maybe you've made it wrong because it was nowhere to be found. És esetlegesen ezt rosszá tetted, mert ezt sehol máshol nem találtad meg. Maybe you made it inexistent because nobody acknowledged it in you. Vagy lehet, hogy ilyen nem létezővé tetted, mert senki más nem tudta ezt elismerni benned. What if you can now have that energy, whatever it is? Mi lenne, hogyha most rendelkezhetnél ezzel az energiával, akármi is legyen ez? And allow it into your own world. És beengedhetnéd ezt a saját világodba. And everything that doesn't allow that, can we just turn and create it? És mindent, ami ezt nem engedi, azt elpusztíthatjuk, és nem teremtetté tehetjük-e. Right, wrong, about the bottle, nine shirts, boys and beyonds. What are people writing? Zsuzsana wrote, what is possible with your body that you think is impossible, that if you allowed it to be possible, would actualize another reality? Yeah. Everybody's just writing the clearings. I love it. And just like, love this clearing. Yeah, right? And it's really like, we've been running that over and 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 over again with everything and anything. And it's just changing so much. And for me, it's really interesting to oh, sorry, I need to. A lényeg, hogy ezt futtatjuk itt 4 napja, és mindennel, nem csak a testtel, és hogy nagyon-nagyon érdekes, újra-újra futtatjuk, és nagyon érdekes számomra, hogy... To really acknowledge, like,
this space of like possibilities and impossibilities is just a choice where you look at. Tehát azt elismerni nagyon-nagyon érdekes, hogy a lehetőségek térője, meg a lehetetlenségek térője, az csak igazából egy nézőpont kérdése, hogy honnan nézel az egészre rá. If you choose to move your focus, Egy picit arrébb viszed a fókuszodat, different things can show up. más dolgok tudnak megjelenni. So what is the definition for you to be irresistible? Mi a definíciód neked arról, hogy ellenállhatatlannak lenni? And everything that is can we destroy and create it. És mindent, ami ez, elpusztíthatjuk és nem teremtetté tehetjük. Right, wrong, go back, because how many of you have like somewhere in your world that you have to be perfect before you can be irresistible and people can find you and like receive you? Hányan vagytok, akiknek az van a világában, hogy előbb tökéletesnek kell lennetek ahhoz, hogy egyáltalán ellenállhatatlanok lehessetek, vagy egyáltalán, hogy megtalálhassanak titeket mások, vagy hogy befogadhassanak titeket mások? So all the perfect versions. Minden ilyen tökéletes verziót, that you've been attempting to create, amit eddig próbáltál létrehozni, how many of those are based on other people's points of views? ebből mennyi az, ami más emberek nézőpontjára épült? And it's super quick, like to see how quick we all often are with picking up what people expect from us. És ez szuper gyors. Nagyon-nagyon érdekes ezt látni, hogy milyen gyorsan felvesszük magunkra, hogy mi az, amit elvárnak tőlünk mások. And then none of them, of course, I love it. And then we start actually like how much have you been changing your body as well, or creating your body based on other people's points of views? És mennyire változtattad, vagy teremtetted a testedet más emberek nézőpontjai alapján? Oh, gosh. Yeah. So, wow. What if we would start destroying and creating and asking our bodies to actually show us what they can be? Mi lenne, hogyha ezt elkezdenénk elpusztítani, nem teremtetíteni, és megkérnénk a testünket, hogy megmutassák nekünk azt, hogy mik képesek ők lenni? So what can your body be? Tehát mi képes a tested lenni? That goes so far beyond what your head can imagine. Ami annyira túlmutat azon, amit a fejeddel el tudsz képzelni. That you would actually get pushed out of wrongness or rightness. Hogy ez egyszerűen téged kilökne ebből a helyesség vagy helytelenség pozícióból. And everywhere you're not allowing that, can we destroy and create it? És mindenhol, ahol ezt nem engeded meg, ezt elpusztíthatjuk, és nem teremtetté tehetjük. Right, wrong, go back, portal, nature, it's boys and beyonds. Maya! Can I say something? Yes. Yeah. We have been running this, this possible clearing in the Maestro, and I'm also here in Rome. I will translate myself. Make it easier on you. So, tehát, hogy itt vagyunk a Maestro tanfolyamon, és most már nem sokadik napja futtatjuk ezeket a tisztításokat. And I had a very interesting experience because if I can, I try to go running every morning. Tehát és van egy nagyon érdekes tapasztalatom, mert hogyha megtehetem, akkor így minden reggel megyek futni. And one of the mornings I went running, and I usually have an application that I use to track how quick I am, and how many kilometers I run, and all of that. És van egy ilyen applikáció a telefonomon, amivel lemérem, hogy milyen, az ő méri, hogy milyen gyorsan futok, hogy hány kilométert tettem meg, stb. And I started running, and usually after each kilometer, it says my pace, like it gives me like the pace is blah blah blah, and
Tehát általában minden kilométer után be is mondja így a fülesembe, hogy milyen sebességgel futok. And actually I thought something went wrong with my application, és valójában azt hittem az egyik pillanatban, hogy valami elromlott ezzel az applikációval, because I usually run like 1 kilometer in about 6 minutes. You know, it's even better than my average. Tehát általában egy kilométert 6 perc alatt futok le, ez még talán egy kicsit jobb is, mint az átlagom. And I was like, it said like 3 minutes. I'm like, what the fuck? És azt mondta be, hogy 1 kilométert 3 perc alatt futottam le, és azt mondom, hogy mi van? Mi történt? Ez biztos, hogy nem lehet. Okay. I said, the application must have gone wrong or something. And the next kilometer that I ran was 4 minutes. És a következő kilométer pedig 4 perc alatt futottam le, és mondom, ez biztos nem okay. And I said, like, this just cannot be true. However, I had so much lightness, so much ease, that it's like after, you know, going to the doubt, I was like, what if I don't go into the doubt? And actually, what can I create with my body that I thought that wasn't possible? Tehát, hogy először belementem a kétségbe, és utána viszont azt mondtam, hogy oké, nem. Mi van akkor, hogyha tényleg lehetséges valami olyasmi a testemmel, amire még nem is gondoltam soha, és akár ilyen extrémben is tolva. And maybe it's even this kind of extreme. For me, this is really extreme. I don't know if you have ever run, if you know how many kilometers you can run, or how many minutes you run in a kilometer, but this was like crazy for me. Can I just like, yes. So everywhere you guys, how much do we do that? We then go into like, this igen, is crazy. És hát mennyire csináljuk ezt mindig egyébként, hogy mindenhol, tehát hogy ha ilyen van, akkor azt mondjuk, hogy jaj, hát ez őrület, ez őrültség, ilyen nincs. What if, and I loved how you actually said, like, when I got out of doubt and I actually asked it was really light. És nagyon-nagyon tetszett, ahogy mondtad, hogy amikor kijöttél végre a kételyből, és megkérdezted, akkor mennyire könnyed volt. So for how many of you, when you would be the true lightness you truly be, your body would actually be able to function differently? Tehát hányan vagytok azok, akik egyébként, amikor tényleg a könnyedséget léteznétek, amik valójában vagytok, akkor a testetek teljesen máshogy tudna működni. Wow, so how much have you been filling up your body with heaviness from other people? Mennyire töltöttétek meg a testeteket nehézséggel? Is it gonna sing? And everything guys can we destroy and create in. És mindent, ami ehhez, azt elpusztíthatjuk, és nem teremtetté tehetjük. Right, wrong, bapok, porona, insurance, board, and beyonds. Yeah, and thank you so much for saying that. Úgyhogy köszönöm, hogy említetted. For this experience. Az egész élményt. Yeah, I mean, it was like it's so much connected to this clearing, and also it is so beyond what I could have ever imagined, and it's just like it is possible. Really, like miracles are fucking possible. Tehát, hogy azt mondom, hogy ez tényleg ez megtörtént, és így csodák lehetségesek, és annyira kapcsolódik ehhez a tisztításhoz, amit itt épp az előbb futtatott Jasszó, úgyhogy csak gondoltam, megemlítem. Thank you. And how different is that? Like, how often do we, like, for example, with training your body, you're working, like, how often do we look at better results? And we made that looking at possibilities. Tehát milyen gyakran van az, amikor mondjuk edzünk, vagy dolgozunk, meg ilyenek, akkor a jobb eredményt keressük. We are looking at the better results and...
instead of asking for possibilities. Tehát inkább a jobb végeredményt szeretnénk, ahelyett, hogy kérnénk a más lehetőségeket. So how much have you been confusing actually creating better results with asking for possibilities, or asking for better results and asking for possibilities? Mennyire kavartad össze ezt, hogy a jobb eredményeket kérni, meg azt, hogy lehetőségeket kérni? Right, wrong, or bad, polon, insurance, boys and beyonds. And also, how many times do we like kill the creations of our bodies with our doubt and make it wrong, like maybe the app didn't work, or you know, stuff like that. Tehát, hogy mennyire öljük meg így a teremtéseinket, amit létrehoztunk, meg a csodákat a testünkkel, ilyen hülyeségekkel, hogy ó, lehet, hogy nem jól működött az applikáció, vagy valamilyen ilyen hülye kifogással. Yeah. So everywhere you've been killing possibilities. Thank you, Mr. Yule. Or no, it's Yule. Not Mr. Yule. Tehát mindenhol, ahol kinyírtad a lehetőségeket. How often did you let others' points of view kill possibilities? Hányszor fordult elő az, hogy megengedted más nézőpontjainak, hogy megölje a lehetőségeket? By aligning and agreeing. Mondjuk azzal, hogy hozzáigazodtál és egyetértettél velük. Or resisting and reacting. Vagy ellenálltál nekik, és reakcióba mentél. Right, wrong, or bad, polon, insurance, boys and beyonds. Maya. I saw you going like. Olyan láttam, hogy így ülve. Yeah, I just I had this thing that I almost killed it, and then I was like, okay, no. Yeah. Majdnem megöltem ezeket a lehetőségeket, amikor azt mondtam, hogy nem, ezt most nem. And also, this is like so not from the normal point of view, because it like if like, you know, normal point of view would be linear. It's like you do like 6-minute kilometers, then you do 5:30, and then you do like stuff like that, but not like this huge change with this kind of ease. And what is possible now? És mi az, ami most lehetséges? Tehát, hogy igen, és azt mondtam, hogy egy normális, lineáris nézőpontból ez nem lehetséges, és akkor így ezért sokszor így tagadjuk ezeket a dolgokat. De hogy a lehetőségekből, hogyha nem öljük meg, akkor viszont szinte bármi tényleg. So what is possible now? Oh, you know now what I'm saying. So, and it's really funny, right? When we do this kind of things, how often do we then again solidify it rather than asking, wow, that was cool. Now what else is possible? Igen, és éppen valahányszor csinálunk ilyet, akkor hányszor szilárdítjuk ezt meg, ahelyett, hogy azt mondanánk, hogy hú, ez milyen király volt, mi más lehetséges még. And if it didn't, like in this linear reality, I'm just gonna like if it didn't have to be quicker. És hogyha a lineáris valóságban mondjuk, tehát hogyha ennek nem kéne, hogy gyorsabb legyen, but it could be different. De lehetne más. What would that allow you? What would that allow your body actually to show you? Mi az, ami ezt megengedni a testednek, hogy megmutasson neked? Mit engedne meg a testednek megmutatni neked? So where have you given up the space of possibilities, all of you? Hol adtátok fel a lehetőségek térőrjét? Ever evolving possibilities? A mindig fejlődő lehetőségekét. At what age? Hány éves korotokban? With your body. A testetekkel kapcsolatban. And everything that is woolly, moly, bully. Right, wrong, bapak, polon, nature's voice and beyond. Yeah. So will you allow that space in? Beengednétek-e ezt a térült?
That acknowledgement of Ezt you. a No. típusú elismerését önmagatoknak. And if you never had to solidify you És ha nem kéne megszilárdítanod magadat, as something or someone, semmiként és senkiként, what would that open up for you akkor ez mit nyitna ki számodra? and for others? És mások számára. Yeah. And I don't know how it is for you guys, but I know for me, like a lot of my life, and still I have to be aware of that, was about like solidifying myself in the right person. És nem tudom, hogy ez nálatok hogy van, srácok, csak hogy én tudom, én éber vagyok nagyon sok részében az életemnek, a mai napig is néha észreveszem magam, hogy ahogyan így egy megfelelő személyként próbálom megszilárdítani magam. An ever evolving better version of me. És mi ez, vagy hogy... That keeps Egy like there is always better versions. Örökké fejlődő, egyre jobb verziójaként önmagamként. Csak ez az előző mondathoz hogy kapcsolódik. Um, Na mindegy. Jól kapcsolódik. Valószínűleg helyette. Tehát, hogy Almost like the Russian puppets, you know? The Russian puppets. Mint az orosz. mint a matrioska babák. Matrioska baba. Babushkas, yes. Babushka baba. So rather than infinite being, infinite possibilities, like infinite like versions of you that you think will be better and give you more and give you greater, but actually they're just eliminating you. Tehát, hogy ezzel, hogy így folyton van egy jobb verziód, ezzel azt hiszed, hogy így mindig végtelenül nagyobb vagy, meg akármi, de ez igazából még mindig ugyanaz a verziód, csak nagyobbként. Right, wrong, or bad, but put on nature's voice beyond. And you just like it's as if you're like, oh, I'm almost there. Oh, I'm almost there. Oh, I'm almost there. Oh, I'm almost there. Mindig olyan, mint hogyha már majdnem ott lennék. Shit. Szóval. Missed you. But you are here. De itt vagy. And everything you are. És minden, ami vagy. What if that is actually the gift? Mi van, ha ez maga az ajándék? To the planet. A bolygónak. To people. Az embereknek. To bodies. Testeknek. To every single molecule in the world. Minden egyes molekulának a világon. And I have no idea what that body class in Budapest is going to be. Fogalmam sincs, hogy milyen lesz ez a testtanfolyam Budapesten. I just think it's going to be everything but normal. De tudom, hogy ott lesz minden, csak az nem, ami normális. Sad. Yeah, right? It's not going to be normal. It's going to be a maestro-affected body class. Ez egy ilyen maestro hatásával kibővített testtanfolyam. Woohoo! Yeah. Juhé. Yuhey! Yuhey! So are there any questions? Van kérdés? Bármilyen. And I'm sorry if this is like a very strange call. I'm not sure if this is like... Bocsánatot kérek, hogy ez egy nagyon furcsa hívás. Nem tudom, hogy ez itt most így mi. We jumped into the deep end of the pool. We've been shot to another planet. A legmélyebb részébe ugrottunk bele. Yeah. Nekem egy élményem volna inkább. I just have like an experience. Mert az előbb is említetted kétszer, hogy itt létezni a Földgolyón. You mentioned twice, like living or being on planet Earth. És a legnagyobb élményem az volt a születésnapoddal kapcsolatban. And my biggest experience was regarding your birthday. Hogy megköszönted és ünnepelted azt, hogy hány éve itt vagy a Földbolygón, és hogy hány éve ünnepelsz
egyfolytában. That you said thanks for all the years you've been spending on this planet and you've been celebrating. És hogy ez milyen csodálatos, és hogy nagyon köszönöm az élményt. And it was like wonderful, so thank you for this experience. Thank you. And it like if one thing is clear, like in these 4 days in Rome and we have one more day, it's our connection to the planet is incredible. Tehát, ha egy valami tiszta lett itt most már ez alatt a 4 nap alatt Rómában, és még van egy nap hátra, hogy egyszerűen ilyen elképesztő, hogy micsoda kapcsolódásunk van a bolygóhoz. And it's not what we do. És nem ezt csináljuk. It's basically what we be and what we're willing to receive. Nem arról szól, amit csinálunk, hanem amiként létezünk, és amit hajlandóak vagyunk befogadni. And these access body processes and like bars, they just open up that space. És ezek az access testkezelések, de még a bars is, ezek csak egyszerűen kinyitják ezt a teret. To empower you to be everything you are. Hogy megerősítsen téged abban, hogy te legyél minden, amit te vagy. And to tap in the infinite source that consciousness actually is. És hogy ezáltal belelépjél, belenyúljál abba a végtelen forrásba, ami a tudatosság maga. And I don't know about you guys, but that's something I kind of never knew was possible, but I was so hungry for it. És nem tudom, ti hogy vagytok vele, de hogy én ezt mindig is egy olyan dolog volt, amiről nem tudtam igazán, hogy lehetséges, de nagyon-nagyon szinte hiányzott, mint hogy egy éhes voltam volna rá, vagy. Almost so fucking hungry for just someone who said like, yeah, it's possible. Majdnem, hogy annyira éhes, mint hogyha valaki azt mondta volna rá, hogy igen, ez lehetséges. Ki voltam éhezve rá, nem? Tehát ahhoz, hogy valaki ezt mondja. Igen, arra, igen, jó, igen, így van értelme a mondatnak megint. Yeah, I don't know what's happening to my brain, but like sometimes when you thought I finished translation was because I got the Hungarian sentences in a funny way. It just didn't like, you know, like there's something going on. Úgyhogy csak bocsánatot kértem, hogy néha itt így összekutyolom a mondatokat, mert így a magyar nyelvtan meg ez a tér így nem annyira akar együtt funkcionálni. Yeah, I'm sure you're not tapping into all of their brains. És biztos, hogy nem léptem bele senki másnak az agyába se itt egyébként. Right during group Baba Nature's Voice and Beyond. What is she talking about? Like how like trying to hold on to something and then just like the energy goes like poof. Miről beszél itt? Jaj, és akkor csak így próbálunk ragaszkodni hozzá, tehát csak egy puff, kirobban az energia. So here, can you talk about the holographic meditation body process? It's one of my favorite. The first time I got it during my bars, but I just loved it. And since that time, I still love it. Well, actually, I can't because it's part of the advanced body process. So it's something Gary and Dane talk about, and they it's a wonderful process. So yes, if you have Can I please translate the question? And the second thing, Dane actually said it in a Facebook Live in public. I totally know, and we have been asked to just say it. It's basically a process that will be given in the advanced body class, and people have been COP. And yeah, if you have seen Dane's Facebook Live, I'm sure you know how to receive that. Szóval csak, hogy ez egyrészt az volt a kérdés, hogy beszélnél rá a hologramos mutáció testkezelésről, az egyik kedvencem, először kaptam bársz közben, imádta a testem, azóta is mindig imádom, és akkor igen, hogy erről beszéltél Facebook Live-ban, meg akármi, viszont hogy ez alapvetően a haladó testkurzus része, úgyhogy arra lettünk kérve, hogy ezt így ne tárgyaljuk így meg itt ezeken a helyeken, tehát hogy erről igazából így a beszélgetés az haladó testkurzuson zajlik, hogyha láttátok azt a videót, akkor lehet, hogy már tapasztaltátok, vagy hogyha voltatok COP-n, akkor is lehet, hogy használtátok, úgyhogy ez egy olyan dolog, amiről többet a haladó testkurzuson lehet kérdezni. And I love humanoids. They're like, oh, what is that? I've heard about that. I want it like more. So awesome. És hogy tényleg én is imádom, hogy még szeretnék belőle többet. And just be aware it's an advanced tool. Legyetek rá éberek, hogy ez egy haladó eszköz. So ask questions when you use it, I would say. És mindig legyetek kérdésben, hogy használjátok-e, vagy amikor használjátok.
And that's truly, yeah, I know. Just ask. Exactly. Just ask. It's not like, so for the clarity, it's not included in the 3-day body class, but there are some awesome new processes in there. Igen. És hogy pontosan hogyan van, vagy mi, azt tudom, hogy az a 3 napos testkurzus anyagában most nincs benne, viszont van benne egy jó pár új kezelés egyébként. So there have actually been big pieces coming out in the last 3 to 6 months. So there have been like, I think 3 new body processes that are in there now. Az előző 6 hónapban előjött egy csomó minden újdonság, amiből legalább azt hiszem 3 új testkezelés bele is került ebbe a 3 napos testkurzus anyagába. And some like totally brilliant clearings as well. És zseniális tisztításokkal kiegészítve. To unlock a lot of stuff with your body. Kikulcsoljunk egy csomó mindent a testedekkel kapcsolatban. Maya, did you want to say something? I don't know if people have heard this or not, but I just wanted to mention, if they haven't been to a 3-day body class, what an amazing space and relaxation it creates for the bodies and with the bodies and in the bodies. Tehát nem tudom, hogy ki az, aki már volt 3 napos testtanfolyamon, vagy ki az, aki nem volt még, és csak azt akartam mondani, hogy egy fantasztikus teret hoz létre ez a 3 napos testtanfolyam, és egy hihetetlen relaxációt és ilyen elengedettséget a testekkel, a testek által és a testek számára. And that it's really amazing to run like single body processes when you swap with somebody or when you get together. És az, hogy fantasztikus dolog egy-egy ilyen testkezelést futtatni, amikor összejöttök egy cserére valakivel, but like the space that these body processes create, and I get that it's more and more like almost it's like instantly this energy is turned on, és arra az a tapasztalatom igazából, hogy ahhoz képest, hogy régebben kellett mondjuk egy nap, hogy a testek így tényleg elkezdjék így elengedni magukat, de így az utóbbi időben szinte ilyen instant bejön ez a tér és az elengedettség, amikor ahogy elkezdjük ezeket a 3 napos testtanfolyamokat. So in the past I have experienced that it took a little more time, but recently it's just so amazing that bodies they're just like, okay, I'm ready to receive. Tehát, hogy testek azt mondják, hogy igen, kész vagyok befogadni, gyerünk. And for having this many body processes run around each other and we receive from all of it, not just the ones that we physically receive from our partners. És ez is fantasztikus, hogy így annyira sok ugye egy térben futtatjuk ezeket a testközeléseket, és annyira bulis az, amikor az van, hogy azt gondoljuk, hogy csak azt kapjuk, amit a partnerünkkel futtatunk, de nem, mert az összeset befogadjuk, amit ott a teremben bárki futtat. So this space is just for me undescribable, and you can see I'm so excited for the body class, tehát hogy ez olyan leíratatlan számomra ez a dolog, amit itt teremtenek ezek a 3 napos testtanfolyamok, és így látszik rajtam, azt hiszem, hogy eléggé izgatott vagyok, és már nagyon várom ezt a testtanfolyamot. And I'm just gonna ask you guys a question, like how, like just tap into that energy. If you would allow your body to be more relaxed. Na most akkor csak feltesznek egy kérdést, csak nézzétek meg az energiáját, hogyha megengednétek a testeteknek, hogy jobban ellazuljon. If you would actually be so relaxed that your body could start relaxing. Ha te annyira ellazulnál, hogy a tested is el tudna kezdeni lazulni. How would that affect your business? Ez milyen hatással lenne az üzletedre? Your money flows. A pénzáramlásaidra. Your relationships. A kapcsolataidra. How you can be with your children.
hogy hogyan tudsz lenni a gyerekeiddel, how you can be in the world. meg hogy hogyan tudsz így létezni a világban. And like most people in this reality, they don't tend to actually really be with their body. Tehát a legtöbben, akik vannak ebben a valóságban, hajlamosak arra, hogy ne annyira legyenek így együtt a testükkel, ne létezzenek így közösen a testükkel. They do with their body. Vagy nem léteznek a testükként, hanem inkább csak csinálnak dolgokat a testükkel. And for me, these 3 days are really also an invitation to start to be with your body and to also be with other bodies. Tehát, hogy ez a 3 nap számomra arra is meghívás, hogy tényleg csak, hogy így legyünk is a testünkkel, meg legyünk más testekkel. Like sometimes we have so much like shit going on that is not ours. Néha van olyan, hogy annyira sok szarság zajlik, ami nem is a miénk. Or we're so aware of other people's like shittles. Vagy annyira éberek vagyunk más embereknek az ilyen szarocskáira, where we don't even get to be like with the beings and with the bodies. hogy nem tudunk csak úgy lenni a lényekkel és a testekkel. So what if these classes could be an invitation for that space to open up in your world? Mi van, hogyha ezek a tanfolyamok arra is meghívások lehetnek, hogy ezt a teret megnyissuk a világotokban? To have someone care for you. Hogy valaki törődhet veled. To able to be caring with someone else. Hogy képes legyél törődő lenni másokkal. To explore being touched beyond what you've like thought touching could be or would be or should be. És hogy megtapasztalod azt, hogy milyen az, amikor hozzád érnek, túl azon, hogy minek kéne lennie, hogy milyennek kéne lennie ennek, vagy minek kéne ennek lennie, lehetne. So your body can start soften. Your body can start? To soften. Aha. És így gyakorlatilag így ettől így megpuhulna a tested. And your being can start to soften. Tehát, hogy, mint hogyha így lágyabbá válna a tested, meg a lényed is. And actually like have a different strength available. És ezáltal gyakorlatilag, hogy egy másfajta erőre lej. So if you want to experience that, there are actually many classes, and I think there are also many classes often in Budapest, right? Tehát, hogy ezt megtapasztalnátok, elég sok ilyen kurzus van, és egyébként szokott lenni több ilyen tanfolyam Budapesten is. And we will have one next week, so we start on Friday, right? Lesz még egy jövő héten, amit pénteken kezdünk, így van. So if you want to jump on, you're still welcome. Úgyhogy ha ebbe így beleugranátok, akkor még megtehetitek, és szeretettel várunk titeket. And you can just contact one of us. És csak így lépjetek kapcsolatba bármelyikünkkel bátran. So how is everybody? No, hogy van mindenki? Everybody. Yes, Mr. Yula starts flying. It's Hogy doing van like this. minden test, mert az, hogy mindenki, meg minden test, az igazából csak egy szóköznyi különbség van angolul. Marta says, cool. Könnyedében. Lighter. Great. Much more light. So how much more lightness is available? Mennyi több könnyedség az, ami most elérhető ténylegesen. And thank you so much, Yula, for translating, and Maya for translating yourself. És köszönöm, Gyula, hogy tolmácsoltál, és Maja, hogy letolmácsoltad magad. And I'm really excited to come to Hungary next week. És izgatottan várom, hogy jöjjek Magyarországra jövő héten. Yeah. So, I'm very much looking forward to it also, and to really expand that the possibility with bodies and what is possible with kindness and bodies. Tehát én is nagyon várom, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lehetséges a testekkel és a
és a törődéssel, a kedvességgel, a testekkel ez alatt a 3 napos testtanfolyam alatt is, ezen keresztül. Whatever you do, don't turn these two energies on when you go run in the park, right? Yeah. Bármit csinálsz, ezeket benekapcsolod, ezeket az energiákat, amikor elmész a parkba futni. I love this. Imádom. So thank you so much. Köszönjük mindenkinek. Mi is köszönjük, és nagyon várunk. Thank you so much. Nagyon kell aludni. We're counting the days until you come. 4, 5. Okay. Thank Ciao. you. Thank you, everybody. Sziasztok. Ciao. Ciao. Sziasztok. Ciao.